bleach up. Straight in your head. Now we get to take over. Love me boy. You make them know cool and believe because you boy I go run them. Straight song. Fire them on the place, bully them on the taste. And some boys surrender them done. No for them promote argument, lyrical thing. We sing cool and we ready to chop them done. Fire them on the place, bully them on the taste. And some boys surrender them done. No for them promote argument, lyrical thing. We sing cool and we ready to chop them done. Just a few DJ but some rhythm in a Milan. On every weekend me have a 5 session. That's why I the massive comedy dangar. Cause me and the man who them call for a new version. Cause woman, the man is a man. This a no tune dedicated to each and every one. Want me talk about the massive and crew connection. Here comes the raga, you with raga injection. You be no cool and boy have enough type and profile. But with each and every profile me have us all of the while. When me chatting and they might me see the girl them spy. And some boy them a come first and I give them a blind. And some boy them a come second and run them me rhyme. And some boy them a test me but them time after time. Cause one DJ ready to rise and shine. And one DJ who make your waistline feel wine. Colombia boy, number one. Here come the youth and gargan. Want me tabo Colombia boy, champion. Here come the youth and gargan. Want me tabo Colombia boy, number one. Here come the youth and gargan. Want me tabo Colombia boy, champion. Fire it, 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 fire it. Now we get to take over. Love me boy. Sziasztok! Itt a Mass Beat Show. A Magyar Drum egyik legkitartóbb csapata van ma itt velünk, a Hotel Sinus. Ők a vendégeink ma ebben a műsorban. A Drum and Bass egyik legizgalmasabb és legkitartóbb projektjeiből érkeztek. A teljes legénység itt van velünk, Fanta, Greg és Benjun. A lemezjátszó mögött viszont DJ Sabda a Mass Beatből. Azt mondják, hogy valamihez idő kell. Nos, a Hotel Sinus 20 év után most ért vissza teljes erővel. Egy új generációval, egy új lendülettel. Ma erről fogunk velük beszélgetni, zenéről, múltról, jövőről, és arról, hogy mit jelent ma önazonosnak lenni egy olyan szénában, ami állandóan változik. Sziasztok! Hello. Sziasztok. Bemutatunk titeket. Velem van a társam is, aki segít. Együtt fogjuk vinni ezt a műsort. Valerám, mutassuk be a srácokat. Szia Fanta, te a Hotel Sinus motorja és lelke vagy, kezdetektől részt vettél a projektben. Hogyan emlékszel erre vissza? A legelejére? Hát igazából ez szerintem DJ Cope-nak köszönhető, mikor a Hollandiából swappelt kazettákat, és jöttek be érdekesebb anyagok 89-től szerintem ilyen 91-ig, amik itt teljesen elcsavarták a fejünket. Talán James Brown is Dead című track, már nem is tudom, nem emlékszek írtani, hogy ki volt az előadó, segíts Kóp esetleg.
Nem, Kop nem segít, jó? Mindegy, James Brown is Dead a tracknek a címe. Nagyon... LA Style, igen, bocsánat, igen. Ez volt, hogy gyakorlatilag az ez első volt az, ami, számotok? nem, ez volt az a szám, ami engem megfordított, hogy nem hardcore technóval kéne csak foglalkozni. Tehát ott kezdtek szétesni a dolgok már a technóból, igen. Már előtt is érdekelt. De akkor a drum and bass még nem volt jelen. Még nem létezett. De igen, hardcore technóval foglalkoztál igen, is előtte? Igen, bénázgattunk. Mondom. Az azt jelenti, hogy azért születtek dalok ebből, ott születtek igen, számok, voltak volt trekkeitek. egy-két okosság, de csak így magunknak, tehát tényleg ez az abszolút a szobában mutogattuk egymásnak. Tehát ez nagyon... Érdekes egy világ volt az is. Érdekes egy világ volt. Voltak érdekességek, igen. Alapvetően most itt a következő emberünk, aki a csapatban a Greg, alapítótag és producer, kreatívan, 2000-es évek elején fontatársaként alapította a Hotel Sinus-t. Később más műfajok és kreatív utak felé fordult, de a szellemisége kezdeti ötletei és a keze nyoma máig érződik a projektben. Zenei gondolkodása struktúrákat teremtett, amelyeket Fanta szabadon újraértelmezett. Én ezt írtam össze rólad. Gyönyörű szavak. Jól hangzik. Köszönjük szépen. Szevasz, Greg. Te hogy érted meg ezt a kezdet? Az elmúlt időszak. Hány éve ismerjük mi egymást? Ne onnan kezdjük, hogy 91 Prodigy, 89 Faces 8 bit, igen. Demo szín. Igen. De hogy mi mit csináltunk, mikor csináltunk, mi először valamit, na az mikor hát volt? azt tudom, hogy én tőled lestem el a dolgokat még Commodore 64-en, és wow. Valami digitalizáló kártyával. Mert én trekkeleltem először, akkor ő még nem zenélt, aztán ő is már zenélt 8 bit Amigán. Tehát onnan indult, hogy C64 8 bit, Amiga 8 bit, igen. Azt már csak a Fanta csinálta. Ez jóval előtte volt meg a hardcore. Ez egy kicsit az egész előtt volt, igen, de ez ilyen nem tudom milyen korszak volt. Az nagyon fura volt számomra. Körülbelül 91-nél tartunk egyébként. Amikor én még 91, én még bőven ott tartok, hogy másfél meg alternatív gitárzene, amikor 97-ben egy portugál srác mutat nekem egy kazettát telisten a legdurvább big beatekkel. Na én akkor kattantam. És hogy ide mikor kattantam, az viszont, amikor 97-ben egy hétfő reggel 9-kor megvártam, míg kinyit a Nyugati Jókai utcában, nem tudom milyen records, és bementem és megvettem a Johnny Size New Form CD-t, hogy jó, na, akkor most mehetek dolgozni. Tehát nekem minden indult. Egyébként meg amikor a két haverom... De innen a drum and bass. A drum and bassről beszélek, amikor Tomi meg a Kali haverom a kőműves kocsmába az Akai lemezjátszóra rakták fel a Brown Paper Bag-et, és akkor... Hát az mindannyiunknak egy elég komoly. Igen. És akkor mentünk a Facebook, mi a Fast Trackerrel, az ekkora monitorral nyomtuk a 4 sávos groove-okat a hangminták alá. Nekem onnan indult el. Azért ott már volt közel a Commodore-ból átjönni a Fast Trackerre, az... Nagyon. Az ott történik. Igen, igazából, hogyha ezt a részét nézzük, hogy fordult ez át, akkor én annyira benne voltam Kopnak köszönhetően ebbe az egész zenei ilyen extra anyagokhoz, amik tényleg lehetetlen volt hozzájutni 90-es évek elején, hogy tulajdonképpen ahogy valaki kitalált valami újfajta zenét, mint ötvözte mondjuk a hardcore-t az ilyen breakekkel, és akkor ilyen hardcore jungle-szerű dolgok még ki se alakultak. Na ott már éreztük azt, hogy valami érdekes világba fogunk átmenni, ilyen 94 előtt szerintem még. Honnan jött ez a Hotel Sinus név? Hát ez a Gregnek köszönhető, alaposan én ma mondtam el neki, ez nagyon jó volt. 90, de nem 94, semmi, 2001-ben akkori barátnőm biciklizek Balatonparton, és meglátom a, nem tudom, Balaton milyen, hol, Sinus Hotel, talán Földvár, vagy nem tudom én hol. Most is hallod, hülye vagy? És ma is nap is megvan. Hotel Sinus, hallod? Nem tudom, hogy miért, de ez rohadt jól hangzott. Egyébként szerintem akkor még simán azt hittük, hogy angolul a sinus az a sinus, és nem a homloklebent jelenti. De szerintem ezen a mai napig agyalnak emberek, hogy mi az, hogy Hotel Sinus, aminek általunk képzelt Sinus hullámhoz tök semmi köze nincs angol, de ez most már szerintem pont jó. Én elfogadtam ezt a nevet, sose gondolkodtam el rajta, de ma igen. Volt még, amikor cikinek éreztem, hogy ez milyen hülye Sinus, hát az Sinus. De hogy így mindegy, agyaljatok rajta, nem baj. És akkor végül is megcsináltátok az első lemezeteket, az Introduction-t. Mi volt a reakció a kiadók részéről? Bizony, most szólt, igen.
Hát ez egy nagyon kemény kaland volt, hogy összeszedni akkoriban a kiadókat mindenféle tudás nélkül, tehát így nekem 2001-et bolyongtunk, igen, tehát így senki nem segített, vagy nem is tudom, nem is akartak, hogy segítsen valaki. Knowledge magazin. Úgy gondoltuk, hogy mi mindent meg tudunk oldani, tudod, hogy volt? Hirtelen felállsz, igen. Knowledge magazinból kiírogattuk, hogy nem tudom milyen records.uk, és tettük a stolcokba a CD-ket, így. És posta. És posta, igen. Ez posta. Elég kemény volt. A reakció az is elég kemény volt. Szerintem a reakció az volt, amit ma várható. Igen, a nagy csönd. Nem változott semmi. Ugyanaz, mint most. Tudjuk ezt mondani. A digitális csönd. Igen. Hát azért ez szép. Vártunk nagyon sokáig de szerintem. És ez hogyan érintett titeket? Nagyon nagyot csalódtunk. Tehát ugye most csinálsz egy lemezt, akár egy számot, két számot, bármi mennyiségről beszélsz, akkor, amikor ezt elkészíted, szerintem nagyon sokan így vannak vele, hogy azt érzed, hogy ez a legjobb, amit elő tudtál állítani. És hogyan tovább? Tehát és utána ültünk, és hát most mi van? Voltunk Estefemben, voltunk, még a Tilosban is voltunk akkor, tehát ezt már 20 évvel ezelőtt is ezt a lemezt ott akkor volt is valami, igen, volt valami kis műsor. Lókik Tamás Hello innen hívott meg a akkori műsorában, még a Kultiba egyébként. De hogy akkor nem volt, hogy SoundCloud, meg Insta, meg semmi, írod a CD-ket, nyomtatod a borítót, és mész a postára, az ennyi volt. Tehát így ezek voltak a rögös kezdetek kb. Hát nem jutottunk vele semmire. Na, igen, az a lényeg, hogy... De fölálltatok, és itt vagyunk, és továbbra is arról beszélgetünk a továbbiakban, hogy hogyan történt ez meg, és hogy azóta milyen lemezek készültek, és hogy most hol tartotok, mert egy nagyon érdekes történet mindebből fölállva és elkészülve. Hallgassuk is meg akkor szerintem erről az első lemezről azt a számot, amelyik ott akkor igazából mindannyiunknak én is emlékszem, mert benn volt a lemeztáskámban, és sokat használtam. Melyik? Na, kíváncsi vagyok.
Greg, én arra szeretnék rákérdezni, hogy 6 év munkálkodás után itt történt egy olyan veletek, hogy kiléptél, vagy távoztál ezután a nem volt én színre elegáns. után? Aha. Kérem, magyarázza meg ezt a 6 év született az önéletrajzával. Igen, ezt tudnál mesélni erről egy kicsit, Na, hogy ez... Abszolút, de sokkal kevésbé volt szép, mint ahogy ezt te megfogalmaztad egyébként, meg most, hogy így beszélünk ma ezzel az egészről, nekem így összeállt egy kép, hogy gyakorlatilag az egyik legfontosabb mozzanat, ami projektünk életében ez volt, a törés. Mint a forgatókönyv, most pedig benne a bonyodalom. Semmi, hát... Jó, de ebben benne volt a introduction utáni... Benne volt az a semmilyen visszajelzés. A csalódás, meg... Úgy éreztük, hogy ennek valamit ütnie kéne, ugye, mint az előbb is mondtuk. Igen. De aztán nem történt semmi, szóval szerintem hosszabb távon hatott ránk. Úgy hívják ebben a könyvben, hogy? Csalódás szindróma. Ez történt. És nekem pedig beugrott, mondjad, vagy? Tehát, hogy ez egy kényszerhelyzet volt felőled? Vagy ez... Nem, sokkal prózaibb. Egyszerűen én így a szépen egész életemben otthon betanult séma szerint én így ráléptem erre az önszabotázsos útra. Aha, igen. Nem emlékszem, hogy pontosan hogy történt, de gyakorlatilag én így ki-off-voltam. Ezzel nem tudok kevésbé kicsépelt szót használni, ez az önszabotázs. Nekem ez a mai napig olyan, hogy egy csalódás. Visszamenőleg már úgy látom, hogy én tökre egy csalódást okoztam a Fantának azzal, hogy én ebből így azért kiszálltam, de nem azért, mert ki akartam szervezni, mert nem érdekel, hanem... Fanta igaza van? Így történt? Nagyon durva e-mailt írtam neki. Igen, és még a mai napig megvan. Több szó volt benne, vagy sok? Jó hosszú volt? Ne beszéljünk, csak gyakorlatilag kirúgott. Kirúgtam, igen, igazság. Ez történt egyébként, igen, és tökre jogos volt, amit csinált, hogy megírt, hogy tökre csalódott, mert nem ezt várta. Nekem meg működött ez a folyamat, ami úgy néz ki, hogy 5 centivel a siker kapuja előtt így, engem nem is érdekel, ez nem megy, a drop előtt, pontosan, és akkor ez a szünet ez tartott egy olyan 15-20 évig. És akkor fast forward a mai napra, és akkor ez alatt nekem egy csomó minden történt, és ezt akartam az előbb mondani, hogy mennyire fontos ez a mozzanat a mostani sztorinkban, hogy viszont most meg itt vagyunk ma. Egy csomó olyan dolog után, amit majd biztos érintünk. Én ez alatt elvégeztem egyetemeket, meg mindenféle random cuccal foglalkoztam az operatőrségtől, a hangdesignon keresztül, nem is tudom, motion grafikáig, minden, meg az alternatív gitárzenével, meg voltam punk rock zenekarban, meg Cure feldolgozásokat csináltam, meg lett 2 lányom. Ezzel tett az elmúlt 10 év, és ezek a sztorik elég sokat dolgoztak rajtam, hogy így míg végül aztán kanyargós úton egyszer csak megint találkoztunk. Na és ez itt a visszakanyar, az hogyan történt? Tehát, hogy ez mi inspirált téged valami arra, hogy helyrehozz a dolgokat? Vagy hogy ez hogy így ássuk, ahogy Peter Gabriel mondja, hogy dig in the dirt, igen, find the place I got hurt, na ez történt. És akkor elkezdtünk... is egy hosszú e-mailt a Fantának. Hát ezt nem e-mailt írtunk, hanem sokat dumáltunk, meg sokat találkozgattunk, és aztán közben meg már ezek a 2010-es, 20-as évek lett. A 2010-es évek volt olyan, hogy nem beszéltünk 1-2 évig. De az utána volt. Tehát, hogy az a levél szerintem nálad is kiütött valamit, meg aztán én is rájöttem, hogy ez lehet, hogy durva volt, és kiütöttük egymást kb. Lehet, igen. De akkor meg már elkezdtünk 30, meg nem tudom mennyi évesek lenni, akkor elkezdett menni az élet, a meló, a nem tudom én mi, meg az, hogy mit tudom, meghalnak emberek. Tehát, hogy itt történik veled az élet, na. Valami ilyesmi. Szuper, hallgassuk meg egy számot, és utána jöjjünk vissza az a történettel, hogy akkor hogyan is sikerül most ezt az egészet újraindítanatok, illetve hogy mik voltak még ezek. A következő számot elindítjuk. Kérjük. Kint volt? Suddenly I had this absolute realization that I was going to die.
this back in style, my boy. You know what it is. Hands up, shatter. I got the fire. The real Dankara. Hands up, shatter. I got the fire. The real Dankara. Shatter, man. Riding on the rhythm like we never did before. Me and them man, them a go and put this on. Tell the big man, them put all the cash in that man, and me a come back for more. Riding on the rhythm like we never did before. Me and them man, them a go and put this on. Tell the big man, them put all the cash in that man, and me a come back for more. Riding on the rhythm like we never did before. Me and them man, them a go and put this on. Tell the big man, them put all the cash in that man, and me a come back for more. Riding on the rhythm like we never did before. Me and them man, them a go and put this on. Tell the big man, them put all the cash in that man, and me a come back for more. Hear me now. Shatter, man. I got the fire. The real Dankara. Hands up, shatter. I got the fire. The real Dankara. De ezt a Fire-t, ezt a VIP-t, ezt még együtt készítettétek eredetileg, de Az akkor még eredetileg még nem sikerült ezt kiadni, tehát akkor még nem jött ki. És ez ott bent ragadt ebbe a... És most viszont meg igazából ez, amit most hallottunk, Ez egy VIP verzió, igen, ezt 2024-ben kezdtem el újra azt jelenti, értelmezni. hogy Variation in production. nem úgy, hanem, hogy Nem VIP úgy, akkor ezt viszont te csináltad már meg. Ezt már én véglegesen, csináltam, igen. De együtt írtátok eredetileg. Igen, az eredetitől 2001, ugye? Ja. 2001-est azt együtt És írtam. az Unreality lemez jött ezután, ugye már, és ez viszont rengeteg embernél betalált, mert nagyon sok ebben a keleti misztikum, meg keleti hangzás, amiről mindenki beszél, hogy ez hogyan, miért került bele az egész világodba, honnan találkoztál, miért gondoltad úgy? Én azt hiszem, hogy 94 óta szeretem a taiko dobos témákat, a japán zenéket. Szerintem még lehet, hogy Ghost in the Shell manga sorozatnak vagy filmnek is a zenéje indította be ezt nálam. Azért szerintem még a Foteknek a első két lemez. Az később volt, igen. volt rossz. És mindig is tetszett, ez a lényeg, csak nagyon béna voltam hozzá, ugye nem voltak meg a megfelelő eszközök se, és 97-ben jött talán Foteknek a Rain című trackje, vagy nem is tudom, amelyik pontosan. Volt egy szamurájos klip, az mi volt? Kop, segíts már ki! Nichiriyu, igen, bocsánat, ez gáz, hogy pont én nem tudom, akinek a kedvencem, mindegy. Tegnap is szólt, nem baj. Szégyen.2, igen, sok volt a nap ma. És ezt egy buliba láttam szilveszterkor, egy házi buliba, és ment egy videó, de jó mondom, egy szamurájos téma, mi lehet ez, és akkor felhangosítottuk a tévét, és kész. Tehát ott leültem, MTV, ez a zene ment, az a klip, minden telibe talált, ami létezik, és onnantól kezdve akartam ilyet csinálni. De nem tudtam, tehát ugye hát azért mégiscsak Fotekről beszélünk, tehát ez nem olyan egyszerű. Klónozni nem akartam, ugye, mert az nem az én világom. Hogyan érted el, hogy ezek a dobok, ezek Nagyon sok anyagot néztem, megtanultam YouTube-on, könyvekből, meg ilyen mindenféle forrásból, amit elértem, szerintem ilyen 98-99-től, és rengeteg mintát loptam CD-kről, taiko dobokról, tehát amit lehetett akkoriban, mindent leszettem.
és azokból csináltam ilyen kis pakokat magamnak végül is, és úgy addig szenvedtem, amíg kihoztam nem azt a fajta keleti ritmust, hanem hogy egy emészthetőbb, négynegyedes, jól széttört dolgok legyenek. És végül is erre húztam rá az egész Unreality lemezt, aminél az volt a fő szempontom, hogy minden szám egy történet legyen, tehát hogy felrúgom az összes szabályt, nem érdekel, hogy mikor jön a kiállás, nem drop, nem is mai napig nem érdekel, tehát hogy így nem érdekel, igen, semmi, teljesen szabálytalan, ugye ezért Unreality a címe, hogy ilyen követhetetlenre akartam az egészet megcsinálni, tehát hogy ne legyen semmi, ami kiszámítható benne. Volt benned ezzel kapcsolatban valamiféle személyes önkifejezés, amit mindig ennyire lázadtam, tehát ez alap. Ez most is ez van. Igen, a katonaság segített benne nagyon sokat, ezt Charlie-ból látom tudja legjobban, az nagyon oda dobott nekem, és nem, ez mindig is így volt, ez most is így van, tehát hiába vagyok ilyen fiatal, még mindig. És igen, hát ugye úgy voltam ezzel, hogy ezt meg kell csinálnom. Tehát, hogy azért ez nem 2001-ben készült el, ugye, hanem azért dolgoztam vele nagyon-nagyon sokat. Rengeteget dobtam ki, úgyhogy tartoztam ezzel a saját magam felé, tehát egy ilyen elveszett dolognak éreztem, amíg nem sikerült befejeznem a 4-5 számot. Hallgassuk meg az Unreality remixet. Szabda nyomja. Még nem a remix, a Ranzo Kumamoru. Ah.
Na szóval, itt volt egy hatalmas törés. Bizony. Ezután hogy sikerült visszajönni? Na, hát amit Fanta beszélt az előbb, az Unreality kapcsán engem tökre megfogott ez a tartozás önmagam felé, meg ezek a japán szamurájos megyek a harcba az úton előtt, magam előtt, ez engem így akkor eléggé megfogott, hogy igen. Tehát amikor azt álmodta, elmondja a Fanta, hogy azt álmodtam, hogy meghalt a Greg. Emlékszel erre? Pár évvel ezelőtt? És akkor ez a fajta világa, amit ő kialakított egy saját ilyen stílust. Ez kb. Volt az, ami engem elkezdett visszafele hozni, meg találni, hogy merre ment azóta az út. Tehát így én a sárba ott így néztem, hogy az autópályán ő merre megy kb. És ez a saját magam felé való tartozás, először a saját életemet raktam rendbe, aztán nekem lett én egy családot alapítottam, ez volt 11 éve, akkor ő már ebbe elég előjárt. Aztán ebből a családból nekem lett egy hozomány, aki itt van közöttünk, Ben Jun, aki az én úgy hívom, hogy nevelt fiam, aki 9 éves korában az Abletonnak a potiait tekergette otthon, miután látta, én is azt csinálom. Szép kis biográfia. Úgyhogy itt elkezdenek az utak egyfele menni. Egy kicsit. Igen, ezt lehet látni. És a következő lemezekkel, meg a következő anyagokban már ő is szerepel, tehát hogy az a legérdekesebb része, hiszen ő érettségizett le az Octopusban hangmérnökként, és elkezdett foglalkozni a zenével. 2 héttel ezelőtt. 2 héttel ezelőtt leérettségizett. Big up, ilyen, gratulálok. Gratulálok. Vagy. Szevasz. Téged is megkérdezünk arról, hogy akkor te jelenleg milyen szereped, hogyan? Te is bekerültél a csapatba, végig ott volt veled a csapat, amíg fölnőttél, már igazából gyerekként is csapattagnak érezted magadat? A New Generation. Hogyan jutottál odáig, hogy te is? Hát gyermekkoromban mondhatni így félig csapattagnak mondanám magamat, ugyanis a Greget, a most Alphateromat már ilyen 8-9 éves korom körül megismertem, tehát ilyen 2013 környékről beszélünk, sőt, az 4 is lesz az. Az már 4 is lesz, igen. És akkor voltam ilyen 8-9 éves, és akkor tudtam meg, hogy ő például az Ableton Live nevű szoftvert használta, és én igazából így kezdtem el hobbi szinten ilyen félórás marháskodás sessionöket írni. Tehát minden projektnek ez volt a neve, hogy marháskodás, és akkor minden új projekt az így meg volt számozva 1-től 9-ig. Lehet marháskodni Lecke után? Meghallgatunk volna, de ebből meg lehet, voltak ilyen? Hát azzal éppenség nem készültem, meg nem is tudom, hogy ezek megmaradtak. Ezek az archívum mélyén lapulnak és várják az maguk idejét. Regnés unnyognak ezek erről a piszkos. csak ennyit tudok mondani. Igen. Vannak a lőszertárban. Nem mondom, hogy teljesen elvesztek, de egyelőre nem voltak megtalálhatók. Én inkább a mostani projektjeimből hoztam 1-2. A legelső ilyen nagy projekt mostanában ez az Atomkemény nevű projekt volt, amikor a Fanta, a Hotel Sinus Records feje az így megmutatta, kiderült, hogy volt még annó a 2000-es években, pont az 1000 fordulón egy videójáték, a Street Legal Redline Racing volt a neve, azt hiszem, ugye? Street Legal Racing Redline. Igen. Tehát annak volt eredetileg egy magyar szövege, csak annó a publisher, az Activision nem fogadta el a magyar szöveget, és emiatt instrumentálba kellett kiadni, és ezt a szöveget archívumba rakták egészen 20 évig, amíg újra elő nem vették, ugye? És a Fantavízbe elkezdett hozzá a Suno nevű programmal, vagy 10-15 féle ilyen zenei projektet generáltatni, és akkor nekem is küldözgetett ebből néhányat, és akkor erre én is azt mondtam, hogy fú, ez nagyon király. És neki először volt a fejébe az, hogy ezekből kéne csinálni egy ilyen albumot, egy ilyen Atomkemény nevű albumot. Ebből... Na erről mesélj, Fanta. Hát igen, ebből... Ja, igen, a variációk egy témára. Ez volt az ötlet, igen. Hát ez egy visszaugrás volt egyébként, mert ugye itt én is sok időt kihagytam, és édesapámat mikor elvesztettük, akkor másnap bementem közben már megvoltak ezek a generált hülyeségek,
És akkor másnap bementem a stúdióba, és hát ugye mi más csinálnék, úgyhogy ezt ki kell magamból írni. Úgyhogy elővettem ezt a kretén szöveget. Honnan vetted a generált dolgokat? Meg volt, mindent archiváltunk. És kiválasztottam egy-két olyan verziót, amire úgy gondoltam, hogy na jó, ilyen hülyeséget tényleg nem csinálnék. És megpróbáltam. Voltak beteg rap a játéknak a úgy voltam vele, hogy zenéjébe. Hát igazából annyira gagyi, tehát még nagyon rosszak voltak ezek a generált cuccok, és teljesen nagyon sokszor érthetetlen szövegek voltak. De a lényeg ott volt, és úgy gondoltam, hogy ha mindent újraírok, akkor utána majd megkérek neves embereket, vagy kis naív, csak így Gangsta Zolit így majd hatalmasat fog nekem rappelni. Amúgy meg is hallgatta az egyik ilyen anyagot, csak aztán visszadobta, nem ért rá, úgyhogy elfogad, de hát nyilván ez egyértelmű, tehát csak naívan álltam hozzá, de nagyon rendes volt. Hát ehhez képest az lett, hogy Juniorral mindegy, a nevét nem mondom, egy énektanárnővel csináltunk női verziót, az ilyen dubstep-es tempó lett, a Juniorral közös számunk is van olyan, amiben ilyen rappelek, soha életemben nem csináltam ilyet. Rappelek. Lejátszhatjuk, nézzük meg. Mit hoztatok? Én nagy lesz. Hoppá. Atomkemény tuning, fehér nyakkendő, a zsebkendő lehull, a gyenge elpusztul, az erős akár a túlmadár. Napfényi apukám, a szitu a következő, forró az éra, a legyező, kötelező. Izzad a májam, hiszt is a csajom, relax baby, nem lesz bajom. Fest megy a tesztoszteron, teszt a flaszteron. Fest megy a tesztoszteron, teszt a flaszteron. Teszt a flaszteron. Teszt a flaszteron. Teszt a flaszteron. Street racer illegál. Cicák a streeten, pörögnek a beaten. A meneces üvít, pakabák a nyakamon. Sikít a gumi, ég szét a betonon. A nitrót lenyomom, a halál torkán. Robban a motor, nyomomban orkán. Ja! Fest megy a tesztoszteron, teszt a flaszteron. Fest megy a tesztoszteron, teszt a flaszteron. Teszt a flaszteron. Teszt a flaszteron. Teszt a flaszteron. Fest megy a tesztoszteron, teszt a flaszteron. Fest megy a tesztoszteron, teszt a flaszteron. Eszemelveztem az egyenesen, a kanyart lenyesem. A fékart meghúzom, lenyúzom a verdát a kilométer órát. Gyors, mint a Porsche hatása, kipörög a kerék alássa, alássa mélyen, tisztelt publikum, unikum, pumpa, benzingőz. A street racer illegál, szakít és győz. Fest megy a tesztoszteron. Visszajöttünk, itt vagyunk, ezt a számot hallottuk most, amire az egész kiadót most fölépítettétek, elindítottátok, ahogy az egész lemez, ez most itt egy teljesen újdonsült történet. Újra együtt vagytok, itt van fiad is, nevelt fiad is veled, Benjamin, bővült a csapat, és csináltatok egy nagyon... Igen, ez az atomkemény lemez, itt már éreztem azt, hogy semmi esély arra, hogy én ezt kiadjam bárkivel, meg is untam ezeket a dolgokat, meg a sok éves tapasztalat is azt mutatta, hogy annyira
szélsőséges dolgokat csinálok, meg eklektikus az egész, hogy nem fogok találni, főleg magyart egyáltalán, nem külföldiek, nem nagyon érdeklődnek ilyen dolgok iránt szerintem. És úgy voltam vele, hogy na jó, ez nem izgat, megnézem, mit tudok kezdeni ezzel az egésszel, és így indult el a Hotel Sinus Records 2024. augusztusban az Atomkemény lemezzel. Azt a mindenit is. Teljesen eklektikus trash projekttel. Mi a terv ezzel a lemezzel, hogyan tovább? Az Atomkemény lemezzel? Igen, ezt most itt még viszitek tovább, csináltok belőle? Egyelőre nem, más anyagokon dolgozunk. Ez egy ilyen pilot volt, hogy ez az egész folyamat, hogy kiadni, nyomni. Ez nekem volt, tehát hogyha valaki meghallgatja az albumot, akkor szerintem hallja is benne azokat a dolgokat, amik egy ilyen erős megemlékezésre utalnak, lesz még ilyen, de ugye ez édesapám miatt lett olyan, amilyen szerintem, tehát ez nagyon erősen benne van, minden ilyen lelki dolog, igen. Érzelmes. Igen. Erősen Hát ez majdnem fél évig készült, igen. Erősen. Abszolút. Ben is részletebben ő énekelte föl, gyakorlatilag ugye tudjuk, de csinált más zenéket is. Hát ennél pont, amíg Kamélem beleolvadt a hangomba. Ja igen, még ezen kívül írtam néhány jungle számot. Ha jól emlékszem, jelen pillanatban 3-at, és a tervem az, hogy a jövőben leginkább jungle zenéket fogok írni, meg ezen kívül drum and bass, meg breakbeat zenéket. És aztán meglátjuk, hogy mi fog belőle kisülni. Jó, terveitek ezek után? Nagyon sok tervünk van, egyébként visszarángattunk régi zenéket is, hogyha ilyesmire ki tudunk térni egy-két mondatra. Tehát voltak olyan régi Mayday-es fellépések, amit soha nem hallott senki, csak az a 3000 ember, aki a Mayday Fesztiválon volt. Hogyan került el oda a zenéket? Ezek ilyen illegál bulik voltak. Volt a Fábián Tibor, a Bonanza Banzai akkori menedzsere volt, a mi menedzserünk is. Mert és a Evil Cube nevezetű, techno projektünk volt ez, és ezeket a 90-es évekbeli fast trackeres, impulse trackeres zenéket sorra veszem elő, és újra építem igazából, kicserélek mindent, és amit lehet, azt is szép lassan kiadok újra, ugye így már a kiadóm alatt. Remake. Mint egy ilyen remake. Iszonyú sok backkatalóg van. Nagyon sok olyan zene van, ami még úgy érzem, hogy még érdemes foglalkozni. Jungle-öktől kezdve technókig. Irányban hasonló ehhez az albumhoz? Én érzem rajta, nem az Atomkeményhez, nem, amik azután jöttek azokhoz. Ez a Dark Region az egyik az ilyen, az elég agresszív szerintem, szintén szélsőséges, tehát sehova nem tudnám úgy sorolni drum and bassen belül. Szerintem nézzük meg. Nézzük meg egy ilyet, mondjuk a... Hát mondjuk a Stepping to Shadow az még egy érdekes anyag. Ami egy collab? Igen, itt a Stige Miami-ban élő rapper sráccal csináltunk egy közös tracket, a szöveget azt én írtam, igazából őt felvettem, hogy az én elképzelésem alapján valósítsa meg, amit szeretnék. Hallgassuk meg! Step into shadows, me hunt for the sound. Rock like storm when me touch the ground. Eastside general, man, I take loss when the baseline hit. Man get frost, man move cold like London Grey. Chat real raw, no time for play. Energy dark like midnight miss. One mic, one drop, them can't resist. Them me ready for the vibe me bring. Voice like tournament, the baseline swing. Born for the heat, but me bring that chill. Every mark cut deep, man I feel feel. Road to the city, me calm, me steady. Rhyming at the blood, and stay heavy. If you look for war, me always ready. Voice like weapon, keep the beats deadly, deadly. Stepping through shadows, man, I hunt for this sound. Dark like storm when me come through the town. Eastside general, no second thoughts when the baseline drop. Man get caught. Man move cold like London Grey.
shot real raw, no time to play. Energy dark like midnight miss. One mic, one drop, them can't resist. Them not ready for the vibrant bring. Voice like thunder make the bassline swing. Born for the heat, but we bring that shit. Every bar cut deep. Man, I feel. Roll through the city, me calm, me steady. Burning at the blood, hands stay heavy. If you look for war, me always ready. Voice like weapon, keep the beats deadly. Deadly, deadly, deadly. Bust, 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 bust. Na, Greg, igen. Meg szeretném kérdezni akkor, hogy részedről a jövő az hogy néz ki? Ezek után, hogy itt összeverődtünk, és... Én imádom ezt, ami itt ma este lett egyébként. Hát az, hogy azt találjuk, ma 2025 van. Hotel Sinus hány éves egyébként? 21? Köszi. Mert hogy egyébként azért is ülünk itt, mert Fanta meg 50 volt a héten, tehát hogy van egy-két jubileum, amit itt ünnepelünk. Ez igen. Be Junior, meg Fanta, meg révekre jártak, miközben én a fél beadtam a lányokat. benne van a Hotel Sinus. Igen. Az király. Úgyhogy nekem van egy jó pár LP-re való a tartsólyomba. Konzerv, a Fantának nem tudom mennyi. Közben a Hotel Sinus szól lassan, nem tudom hány emberről, egy kiadóról, egy DJ kollektíváról, meg még nem tudom, hogy hányféle projektről. És egy van benne a közepén, egy nagy piros gömb a drum and bass, meg a basszus, és ezek fele megyünk, és nem tudom, hogy mi a... Ja, akkor igazából mi van még a jövőnek a kristáli gömbjébe. Itt a kiadó, amit úgyhogy ezt Fanta elmesélheti 2 percben. A Fantának még a kiadó, ami... Hát igen, itt az van, hogy igazából mindenféle stílus készül. Tehát lesz ugyanúgy dubstep-től deep tempoig, jungle-ig, Junior-tól biztos, hogy több jungle tracket is fogunk hallani, mert nagyon jó visszhangokat kapott. A különböző mixek is jönnek időről időre, ugye streamelünk is, de az még csak ilyen próbacipőben van. Tőlem is jön, ugye azt mondtam, a magyar anyagot, de az is egy hosszú folyamat, ázsiai témákon is dolgozok továbbra is.
Úgyhogy ezeket próbálgatom. A lényeg az, hogy a Records maga az megtartja ezt a vonalat, hogy nem a commerce mainstream dolgokon fogunk lovagolni. Igen, tehát lehet, hogy valamelyik artistom ad majd egy tracket, és azt mondom, hogy nem tudom, ezt küldem valaki másnak, mert ez túl jó, vagy nem tudom, tehát hogy nem feltétlenül felel meg. Igen, tehát szeretném ezt beszélek most is 2-3 artisttal, aki magyarokkal, akik küldenek nekem zenét. Nem is tudom, hogy mondhatom, mert mindegy, végig is mondhatom, hogy ki nem, tehát ez nem abszolút. Tehát a Mondi az egyik srác, aki elég jó anyagokat küld, ami fekszik a kiadó stílusához, tehát hogy nem mainstream, hanem ilyen nagyon jó kísérleti drum and bass-eket csinál. De ugye nem zárjuk be az egészet drum and bass-be, tehát van a Megazorg például techno artist, úgyhogy lehet nálad jelentkezni. Lehet, de elég keményen válaszolok, úgyhogy persze. Ezt hallottuk az előzőben. Megtalálnak a neten az emberek, úgyhogy igen, mindenki elér. Alapvetően eljutottunk a végre, még a Gregnek egy számát szeretnénk megmutatni, amit hallgassatok meg a végére szerintem. Hát az még egy ilyen sneak preview csak az én tarsolyomból, de ma estére ezt így befejeztem legalább, hogy itt igen, megmutassam a srácát, nem? Akkor most lehet a felvétel, mert nem tudom még, hogy mikor adom ki. Hát, ha kiadja majd ír egy ajánló levelet, igen. Szóval köszönjük, hogy meghallgattatok, még a végére a Szabdáit nyomnak egy számot, ezt a Gregtől, és hajrá mindenki. Éljen a Hotel Színus. Én a basszus. Vagy nagyobbra fog bővülni ez az egész projekt. Rewind. You're the only thing that is the unknown.